Balesetveszélyesek a látássérültek számára a kihúzva hagyott székek, amelyekben eleshetnek, lehajlás közben a támlába beverhetik a fejüket, de a kihúzva hagyott fiókok is nem csak kellemetlenséget, hanem sérülést is okozhatnak. Az ajtókat vagy teljesen be kell zárni, vagy teljesen ki kell nyitni, mert a félig kinyitott ajtók élébe nagyon komolyan megütheti magát a látássérült, de ugyanez vonatkozik a szekrényajtókra is. A konyhában különböző segédeszközökkel próbálják megkönnyíteni a dolgokat a látássérültek. A beszélő konyhai mérleg bemondja, hogy a ráhelyezett tárgy, alapanyag milyen súlyú, így ki lehet mérni a megfelelő adagot a sütéshez, főzéshez. Eltérő alakú, méretű dobozok segítenek a különböző alapanyagok megkülönböztetésében. Ezeket braille-írással feliratozni is lehet, amiről leolvasható a tartalmuk. A konyhában a zöldségek, gyümölcsök előkészítéséhez szükség van a héjuk eltávolítására. Ehhez sokkal biztonságosabb eszköz a késnél a hámozó. Ezzel ügyesen, gyorsan és biztonságosan lehet eltávolítani a héjakat. A látássérültek a kezükkel végig tapintják a hámozott alapanyagot, és így érzékelik, hogy maradt-e még rajta héj, vagy már teljesen sima és készen van. A mikrohullámú sütőknél a teljes ellátásukat vesztett emberek csak a manuális, tekerőgombos készülékeket tudják használni. Látásmaradvánnyal rendelkezők még tudják a digitálisakat is. A villanytűzhely a legbiztonságosabb készülék a látássérültek számára. Itt nincs nyílt láng, nem kell attól félni, hogy megégeti magát, vagy belekap a ruhájába a láng, mint a gáztűzhelyeknél. Itt is a mikrohullámú sütőhöz hasonlóan a manuális, tekerőgombokkal ellátott készülékek a legpraktikusabbak, legkezelhetőbbek. Ezeket üvegfestékkel meg is szokták jelölni a könnyebb tájékozódás kezelés érdekében. Hasznos, ha a tekerőgombok minden léptetésnél kattannak, így ki lehet számolni, hogy milyen fokozatúra lett állítva a tűzhely.